Ez itt most egy protein gyors talpaló. Az utóbbi videóimban már hallhattál az edzés és étrend témáról bőven, de azt gondoltam, hogy a fehérje az megér egy-két további videót is. Ahogy tőlem megszokhattad, én szeretem az alapozással kezdeni, ezért ma is az alapokkal fogunk foglalkozni, a dietetikai, illetve kicsit a biokémiai alapokkal is foglalkozunk, azért, hogy legyen egy jó alapod, amire később aztán lehet építkezni. Ezt azért tartom fontosnak, mert az interneten rengeteg félét olvashatsz, nagyon sok mindent hallhatsz a fehérje fogyasztással kapcsolatban, és ahhoz, hogy ezeket tudjuk azért mérlegelni és megítélni, mennyire helytállóak, szerintem először kell, hogy legyen egy jó alapunk. Ezért ebben a videóban szó lesz arról, mi a fehérje, mik a funkciói, miben találhatóak, hogyan emésztjük őket, és egy kicsit a nitrogén egyensúlyról és a kiválasztásról is lesz majd szó. Kezdjük azzal, mi a fehérje. A fehérje, vagy más néven protein, egy makrotápanyag, csak úgy, mint a szénhidrátok és a zsírok. Készítettem nektek néhány rajzot a könnyebb emészthetőség érdekében, íme ez itt egy polipeptid lánc. A fehérjék ugyanis polipeptid láncokból épülnek fel. Ezek építőkövei, az aminosavak. Úgy lehet elképzelni ezt, mint egy gyöngy sor, ahol a kis gyöngyök az aminosavak, köztük pedig peptid kötések találhatóak. Egy fehérje akár több száz vagy több ezer aminosavból is állhat. Most jön egy kis biokémia. Az aminosavak nagyjából így néznek ki, ez persze egy ilyen egyszerűsített ábrázolás, amit érdemes megjegyeznünk, hogy egy aminocsoportból és egy karboxil csoportból állnak. És az R az egy oldaláncot jelöl, amit még sok minden lehet. Ez az, amire érdemes figyelnünk, ugyanis az aminosavak nitrogén tartalmú vegyületek. És akkor ezt a nitrogént jegyezzük itt meg, mert ezzel majd a szervezetünknek lesz dolga. Az aminosavaknak két fajtája van, eszenciális aminosavak és nem eszenciális aminosavak. Az eszenciális aminosavakból 9 van, ezeket a szervezet nem tudja előállítani, tehát táplálékkal kell őket rendszeresen felvennünk. A nem eszenciális aminosavakkal nincs ilyen problémánk, elő tudjuk állítani őket. És akkor jöjjön végre egy érdekesség is. Valószínűleg észrevetted már például a rágógumin, hogy rá van írva, hogy fenil-alanin forrást tartalmaz. Gondolkodtál-e már rajta, hogy ez vajon miért van ráírva? Mi az a fenil-alanin? A fenil-alanin egy eszenciális aminosav. És sajnos van egy olyan súlyos, örökletes anyagcserebetegség, amit úgy hívnak fenilketonúria, PKU-nak szokták rövidíteni, és ebben a betegségben a fenil-alanin lebontásának van zavara, tehát nem tudja a szervezet ezt lebontani, és ez felhamozódik a szervezetben, ami súlyos idegrendszeri károsodáshoz vezethet. De szerencsére minden csecsemőt szűrnek rá hazánkban, és nagyon ritka, de hogyha időben felismerik, hogy ez fennáll, akkor nagyon-nagyon szigorú diétára van szükség. Nagyon-nagyon szigorú fehérje szegény diétára élethosszígtartóan. Én ugye dietetikus vagyok, és sokféle diétáról tanultam, de én azt gondolom, hogy ennél szigorúbb diéta nem nagyon van, mert nagyon kevés élelmiszert lehet megenni, minden tilos, amiben számottevő fehérje van, tehát például a gabonafélék is tilosak, és speciális fehérje szegény lisztekkel tudják ők ezt helyettesíteni. Természetesen a húsok is mind tilosak, illetve mondhatjuk, ez egy vegán étrend, mert tilos a hús, a tejtermék, a tojás, sőt a zöldségek közül a hüvelyesek is tilosak, illetve vannak olyan zöldségek, amiket szabad ugyan, de csak nagyon korlátozottan enni, mert azokban is több esetleg a fehérje. Tehát ez egy nagyon-nagyon szigorú diéta. Miért van ráírva a rágóra, hogy fenil-alanin forrást tartalmaz? Azért, mert mesterséges édesítőszer van benne, ez esetben aszpartám, és az aszpartám fenil-alanint tartalmaz. Tehát ha valaki fenilketonúriás, szigorúan tilos neki aszpartámot fogyasztani, és ezek a rágógumik is természetesen tilosak. Ebben az egészben, ami mondhatjuk, hogy talán jó hír, hogyha az illető szigorúan tartja ezt a nagyon fehérje szegény diétát, akkor egészséges életet is tud élni. Nézzük a második pontot, a fehérjék funkciói. Mire valók a fehérjék, úgy is mondhatnám. Nos, a fehérjék elsősorban építő anyagok. Míg a szénhidrátok és a zsírok nagyszerű energiaszolgáltatók, a fehérje
mint tápanyag, bár tud energiát szolgáltatni, de az elsődleges funkciója nem ez, hanem a szervezetben felépít dolgokat. Mondok néhányat. Hát biztos eszedbe jutott az izom, az aktin és a miozin fehérje van az izomban, de eszünkbe juthat a bőrünk, a kollagén, de eszünkbe juthat a köröm, a haj, persze kötőszöveteink, ezekben mind-mind kell fehérje. És itt ne álljunk meg, mert a fehérjéknek számos más funkciója is van, például enzimeket alkotnak a szervezetben, vagy hormonokat. És akkor itt álljunk meg megint egy kis érdekességre. Mondok egy fehérje hormont, az inzulin. Az inzulin egy fehérje hormon, és ezért van az, hogy ha valaki cukorbeteg, mondjuk egyes típusú cukorbeteg, és a szervezete nem képes inzulint termelni, neki ugye kívülről kell ezt az inzulint bevinni, hát most már ezt ilyen pennel csinálják, de ugye mondhatnám, hogy inzulin injekciót kell kapnia. Miért? Azért, mert mivel az inzulin egy fehérje, nem lehet tablettába bevenni. Mennyivel egyszerűbb lenne a cukorbeteg dolga, ha csak bekapnának egy inzulin tablettát, és kész. De mi történne, ha bekapnának egy inzulin tablettát? Hát megemésztődne, hiszen az inzulin egy fehérje. Ezért sajnos így per osz nem lehet így szájon át ezt bevenni, hanem bőr alá kell az inzulint injektálni. Jön is a harmadik pont, a fehérjék forrásai. Mely élelmiszerekből tudunk bevinni fehérjét? Először is kezdjük az állati eredetű élelmiszerekkel, nyilvánvalóan a húsokból, a tojásból és a tejtermékekből, mint a sajtok, a túró, a tej, a joghurt, ezekből mind-mind teljes értékű fehérjékhez juthatunk. Mit jelent az, hogy teljes értékű egy fehérje? Azt jelenti, hogy minden eszenciális aminosavat megfelelő arányban tartalmaz. Ehhez egyébként készítettem egy tök jó szemléltetést, amit sajnos otthon felejtettem, de berakom ide a képét. A kislányom nem tudja, hogy az építőkockáját picit kölcsön vettem, és ráírtam az eszenciális aminosavak neveit. Ez a 9 eszenciális aminosav szükséges nekünk a megfelelő arányban ahhoz, hogy saját fehérjeinket, például egy izomfehérjét elő tudjunk állítani. Hogyha teszel egy szelet húst, abban mindez az eszenciális aminosav megfelelő arányban megtalálható. Hogyha növényi fehérjét eszel, abban nem található meg minden eszenciális aminosav a legoptimálisabb arányban. Ezért mondjuk azt, hogy az állati eredetű fehérjék, azok komplettek, vagy teljes értékű fehérjék, és magas a biológiai értékű, a növényi fehérjékhez képest. És akkor el is mondom, mely növényi élelmiszerekben van nagyobb arányban fehérje, hát a hüvelyzöldségekben, mint a bab, lencse, a szóját is kiemelhetném, a gabonafélékben is, és az olajos magvakban is. Csak ezek inkomplett fehérjék. Nem található meg bennük minden eszenciális aminosav a számunkra ideális arányban. Ez probléma? A szervezetünk számára? Hát annyira nem, de ezekben van egy úgynevezett, vagy több limitáló aminosav. És ezeket lehet komplettálni. Tehát például gabonafélékben limitáló aminosav a lizin. A hüvelyesekben limitáló aminosav a metionin. De hogyha ezeket együtt teszed, tehát mondjuk gabonafélét is, hüvelyest, mint kukoricát meg babot együtt, akkor már is ezek az aminosavak egymást komplettálják, és már is komplett fehérjéd lesz. Egy csomó egyébként ilyen nép erre már rájött, például a mexikóiak, ugye a kukoricát és a babot jellemzően úgy szeretik párosítani. De még az se baj egyébként, ha ez nem történik meg minden étkezésnél, hogyha valaki mondjuk vegán étrendet követ, nem baj az, hogyha nem minden étkezését komplettálja, hogyha a nap során változatosan többfélét eszik, akkor a szervezet ezeket az aminosavakat megfelelő arányban majd össze tudja szedegetni. Jöjjön a negyedik témánk, a fehérjék emésztése. Ezt picit feljebb tornáztam az ábrát, hogy kivételesen lássátok az egészet, amit rajzoltam. Ez itt a gyomor. Ugye, miután megrágtuk a táplálékot, a nyelőcsövön keresztül a gyomorba jut. A gyomorban kezdődik a fehérjék emésztése. Ehhez két dologra van szükség, sósavra és pepszinogénre. A sósav két funkcióval rendelkezik. Egyrészt a pepszinogént aktív pepszinné aktiválja, tehát a pepszinogén fehérjebontó enzim, de hogyha már rögtön túl hamar ő
aktív, ugye rögtön lebontja azokat a sejteket, amik termelik. Ezért inaktív formában termelődnek ugye a fehérjebontó enzimek, és a sósav hatására aktív pepszin lesz belőle. A sósav másik funkciója pedig az, hogy baktericid hatású. Ha véletlenül a táplálékkal bejutott valami kórokozó baktérium, akkor a sósav azt rögtön tudja eliminálni, tehát kinyírja rögtön a rossz bacikat. Aztán ezek a fehérje láncok ugye elkezdenek a gyomorban megemésztődni, a pepsinogén a peptid kötéseket bontja ugyebár, és a hosszú-hosszú polipeptid láncokból egyre kisebb peptid láncok lesznek. A fehérjék emésztése a gyomorban kezdődik, majd folytatódik a duodénumban. A duodénum a vékonybél első szakasza. A vékonybél is inaktív proteázokat, vagyis fehérjebontó enzimeket termel. Elég hosszú lenne ezeket sorolgatni, mondok csak egyet, tripsinogén, ami aktív tripsinné válva folytatja a fehérjéknek az emésztését. És akkor szépen ezek a hosszú láncok egyre rövidebbekké válnak, míg végül az aminosavak fel tudnak szívódni a vékonybélből. És akkor egy érdekes kérdés, amit többen is már felvetettetek a Facebook oldalamon. Igaz-e, hogy a fehérjéket, például a húsokat nem lehet gyümölcsökkel együtt, vagy keményítőkkel együtt fogyasztani? Ez ugye az ilyen szétválasztó diétáknak az alapelve, hogy mondjuk húst, azt nem ehetsz burgonyával, vagy rizssel, és ugye a gyümölcsöket pedig azt javasolják, hogy csak magukba fogyaszt, mert hogy a gyomorban megerjednek, meg mindenféle emésztési panaszt okoznak. Én azt gondolom, hogy érdemes egy picit az élettant ismerni, és ha tudod, hogy hogy történik a fehérjék emésztése, hogy történik a szénhidrátok emésztése, hogy működik a szervezet, rá fogsz jönni, hogy a szervezeted ennél sokkal okosabb, simán nem probléma neki, hogyha te egy szelet hús mellé, vagy egy szelet hús fogyasztása után megeszel mondjuk néhány szelet almát. Az alma ugye nem a gyomorban fog emésztődni, hanem a vékonybélbe, de attól még nem probléma ez a szervezetednek. Csak gondolj bele, hogyha a szervezetünk nem tudná egyszerre mondjuk a húsokat, meg mondjuk a keményítőt feldolgozni, lebontani, akkor egy csomó ember szerintem nem lenne elhízott, mert nem tudná megemészteni mondjuk a rántott húst meg a sült krumplit együtt, és akkor ugye hízni se tudna tőle. Nem? Szóval szerintem azért ez butaság, én úgy gondolom. Az már lehet, hogy valakinek érzékenyebb az emésztőrendszere, és mondjuk, hogyha a húsos ebédje után még eszik egy nagyobb adag gyümölcsöt, akkor lehet, hogy ez emésztőrendszeri panaszt okoz, de ez nem azért van, mert a szervezet ne lenne képes ezeket együtt megemészteni, csak lehet, hogyha egyszerre így jobban túlterheli valaki, akkor az emésztés elhúzódik, és akár ez panaszokat okozhat, de egyébként a szervezetünk erre fel van vértezve, szóval nem kell nagy problémát okozzon, amennyiben ugye nem terheljük túl egyszerre nagy mennyiséggel. Miután végre a fehérjéink pici kis aminosavakra bomlottak, itt a vékonybélben felszívódnak, és ezt követően az úgynevezett portális keringésbe kerülnek, ami ezeket az aminosavakat a májba viszi. Itt ez a máj. Kivéve, amit nem. És akkor itt elmondanám, hogy vannak az elágazó láncú aminosavak, divatos nevükön BCAA-k, Branched Chain Amino Acid, amik itt vannak a otthon hagyott kis illusztrációban látható. Izoleucin, leucin és a valin. Na ezek, képzeljétek el, hogy miután a vékonybélből felszívódtak, nem annyira mennek a májba, rögtön a szisztémás keringésbe kerülnek, és hogyha ilyen elágazó láncú aminosavakban gazdag, mondjuk élelmiszert, vagy fehérjeport fogyasztasz, az nagyon hamar a vérbe jött, és a vérrel el tud jutni hamar, szétkezés után hamar eljött az izmokhoz. És akkor még egy érdekesség, bár nagyon divatos ez a BCAA dolog, kevesebben tudják a következőt. Tudományos vizsgálatok szerint a vér magas BCAA szintje és a cukorbetegség összefügg. Ez azt jelenti, hogy ne fogyasszunk BCAA-t, mert cukorbeteg leszünk? Nem ezt jelenti, mert az összefüggés az nem jelent ok-okozati kapcsolatot. Minden esetre ez egy érdekes téma, amiben most nem mennék bele, de hogy ne csak jót mondjuk mindig ezekre a BCAA-król, még ilyen összefüggés is található. De mint mondtam, újra elmondom azért,
Ez nem azt jelenti, hogy a BCAA bevitel cukorbetegséget okoz, csupán a kettőben van összefüggés. Már csak az ötödik témánk van hátra, a kiválasztás. Mit kell itt kiválasztani, kérem szépen? A nitrogént. Mert hogyha a szervezetünk úgy dönt, hogy egy aminosavat szeretne lebontani, lejön róla a karboxilcsoport, lejön az aminocsoport. Az aminocsoport, amikor lehasad, akkor ammónia lesz belőle. Az ammónia, NH2, egy toxikus vegyület. Az ammóniától meg kell szabadulni a szervezetnek. Hogyan tud ez megtörténni? Úgy tud megtörténni, hogy az ammónia a májban átalakul karbamintá. Vagy más néven ureává. Ez a karbamint vagy urea ciklus. Tehát ebből a toxikus anyagból lesz egy vízoldható vegyület, ami aztán a vesével ki tud választódni. Tehát a vizelettel ürül. És akkor itt felmerülhet ez a gyakori aggodalom, hogy a magas fehérje bevitel, az túl terheli a vesét, és akár vesebetegséget okoz. Nos, az én vizsgálódásaim és ismereteim alapján azt mondhatom, hogy a magas fehérje bevitel az nem okoz vesebetegséget, tehát nagyon jól a vesénk erre fel van készülve, tudja eliminálni, ki tudja választani ezt a karbamidot. De tény és való, hogy akinek már fennálló vesebetegsége van, fehérje szegény étrendre lehet szüksége. Például egy cukorbetegség, amikor már előre haladott, és az illető nem tartja a diétát, illetve nem tesz azért, hogy megfelelő legyen a vércukorszintje, akkor az egy nefropátiát tud okozni, egy olyan vesebetegséget, ami aztán egyre-egyre súlyosbodik, és bizony van olyan szakasz, ahol szükség van a szigorú fehérje szegény diétára. Illetve hát aztán már lehet, hogy dialízisre is szükség van, ott már megint egy másfajta diétáról lehet szó, de van, akinek vesebetegséggel tényleg szigorúan korlátozni kell a fehérje bevitelt, ugyanakkor azt nem mondhatjuk el, hogy a magas fehérje bevitel okozza a vesebetegséget. Már csak egy pici dolgot szeretnék nektek mondani, amit szerintem hallhattok, olvashattok gyakran, nitrogén egyensúly. Ez a fogalom, ez mit jelent? Ugye a nitrogén, mint mondtam, az aminosavak egyik építője, és a nitrogén egyensúly segítségével tudják azt mérni, hogy a bevitt tápláléka, a bevitt nitrogén, és az ürített, a vizelettel, széklettel, akár verejtékkel kiválasztódott nitrogénnak milyen az egymáshoz viszonyított aránya. Ez alapján beszélhetünk nitrogén egyensúlyról, amikor annyit viszel be körülbelül, mint amennyit veszítesz. Beszélhetünk pozitív nitrogén mérlegről, ami azt jelenti, hogy kevesebbet ürítesz, mint amennyit bevittél. Miért van ez? Ez a növekedés miatt lehet így, például egy kis gyermeknél, aki folyamatosan nagyon nő, a bevitt ugye nitrogén, illetve fehérje egy része beépül a szervezetébe, ezért nyilván nem kell mindet kiüríteni. Vagy ha valaki izmot szeretne építeni, ő is szeretné, ha pozitív lenne a nitrogén mérlege, mert hogy a fehérje egy része épüljön be az izomba, és ne válaszunk ki mindent. Amit szeretne mindenki elkerülni, remélem, az a negatív nitrogén mérleg, mert ez azt jelenteni, hogy többet veszítesz, mint amennyit bevittél. Ez az, ami ugye nem egy ideális állapot, mert lehet, hogy izomvesztést is jelenthet. Ez a nitrogén mérleg dolog egyébként használatos a fehérje beviteli értékek kiszámítására is, de én azt gondolom, hogy ezzel a fehérje minimumot tudjuk megállapítani, nem feltétlenül az optimumot. Ebben most nem fogunk belemenni, de a későbbiekben szeretnék majd arról beszélni, hogy mennyi az ideális fehérje bevitel. A fehérjének ugyanis nincs a szervezetünkben egy olyan raktára, mint a zsírraktár, vagy ugye az izmokban például a glikogén szénhidrát raktár, tehát a fehérjét rendszeresen be kell vinni. De vajon mennyit? Erről is hallhat sokfélét, szeretném ezt majd megvizsgálni, kifejezetten általánosságban is, meg a sporttáplálkozás kapcsán is szeretném megvizsgálni, illetve ha van még bármilyen kérdésetek a fehérjékkel kapcsolatban, akkor légy szíves, kommentbe írjátok le, aztán meglátjuk, hogy belefér-e a következő videóimban, hogy arra is válaszolja. És még egy kis zárójeles megjegyzés azok számára, akik idáig nézték a videót, szóval az a egy-két ember. Nagyon hálás vagyok, hogyha nyomtok egy lájkot, mert az úgy érzem értékeli a munkámat, de hogyha hozzá is szóltok egy-egy videóhoz, hogy számotokra esetleg mi volt benne hasznos, vagy mi az, ami elgondolkoztatott, annak végképp örülök, és úgy gondolom, hogy akkor a
videóm kiváltott valami aktivitás, vagyis valószínűleg érdemes volt megcsinálni, úgyhogy ha esetleg egy ilyen tesztek, akkor azzal támogatjátok a motivációmat, hogy további videókat is gyártsak nektek ide a YouTube-ra, teljesen ingyenesen, és nagy örömmel.